Ismét egy olyan téma következik, amiben Nóci, te otthon lehetsz. Testhez álló, egyenesen. Olyan nehéz dolog lehet találni egy olyan babysittert, akire rámeri bízni az ember a gyermekét, hiszen mégiscsak a legfontosabb emberről van szó. De bizony, most már vannak olyan iskolák, ahol gyakorlatilag oklevelet kapnak a babysitterek arra, hogy ők értenek a gyerekekhez. Árvainé Spiller Marianna vendégünk, aki babysitter oktató, és Krisztina, aki már átment ezen a bizonyos procedúrán. Jó reggelt kívánunk! Babysitter vagy most már? Hát most már annak számítok, közel 3 hónapja. Hogyan képzeljünk el egy ilyen tanfolyamot? Mi mindennek kell megfelelnie egy illetőnek? Gondolom lehet ez hölgy vagy férfi akár. Talán nem is azzal kezdeném, hogy mivel kell megfelelni egy iskolában, mert a szakmai követelmények azok államilag ellenőrzöttek, tehát ezt befolyásolni a szülő nem tudja. Azonban a szülőknek lehet rálátása arra, hogy mi a szakmai hozzáállása annak a kollégának, aki ő megnéz, illetve általában több hölgyet is megnéznek, és általában érzésből választanak, valamint a gyerekek választanak. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy amikor én leraktam a voksomat, Viola mellett, akkor nagyon fontos volt, hogy a gyerek hogy viszonyul hozzá, és miután én azt láttam nagyon gyorsan, hogy szerelem volt első látásra, akkor azt gondoltam, hogy oklevél ide, oklevél oda, például, mert a mi babysitterünk egy egyetemista kislány, nagylány, de nagyon fontos volt, hogy a Zsomborral hogyan érzik egymást. Nyilván ezt egy anya is érzi ösztönösen, nem? Amikor látja együtt a gyerekét a babysitter jelölte, hogy biztonságban tudom nála a gyermekemet, vagy pedig aggódom. Én nagyon szeretnék reagálni, amit Nóci mondott, mert ez egy nagyon fontos dolog, hogy szerelem volt első látásra, és ennek te örültél. Itt az anyukákhoz szólnék néhány szót. Nem szabad féltékenynek lenni a babysitterre, mert a soha nem feltétel nélküli szeretet. Az édesanyja csak egy van, és azt mindig a gyermek az édesanyját szereti a legjobban a világon, és nem is az a hosszú időintervallum számít, amit a gyermekeinkkel vagyunk, hanem inkább annak a minősége. Ez milyen jó, pont pár napja hallottam ugyanígy szó szerint, hogy nem az együtt töltött idő, hanem annak a minősége számít, mert engem gyötört ez a 3 hét, hogy lepasszoltam a gyermekemet, de muszáj volt egyszerűen. Tehát vannak olyan helyzetek, amikor muszáj babysittert hívni, muszáj a nagyszülőkre bízni. Attól nem kell félnünk, hogy a gyerek esetleg elkezd jobban kötődni a babysitterhez, mint hozzánk? Semmiképpen, azonban vannak olyan korosztályok, amikor a gyerek haragszik az anyukára, ha nagyon hosszú időre magára hagyja. Tehát nem örül, amikor meglátja, hanem haragszik rá. Mikor van ez? Hát általában ez a 2 éves korosztály. Akkor még igen. Igen, ez a 2 éves korosztály, ez hajlamos arra, hogy hát egy bizonyos időintervallumon belül természetesen, amikor már ő érzékeli az anyunak a távollétét, és bizony, hogyha nem, tehát elég sokat vagyunk távol, tehát semmilyen kapcsolatunk nincsen, akkor hát előfordul, hogy nem örömmel, hanem béreggel várja, és ezt bizony kezelni kell a szülőknek, de ez nem azért van, mert a babysitter elszerette a gyermeket, hanem mert annyira hiányzik az anyu, hogy úgy érzi a gyermek, hogy ő cserbe lett egy kicsit hagyva, de pillanatokon belül visszatérnek, tehát nem kell aggódni. Krisztina, te mint gyakorló babysitter, és aki elvégezted ezt az iskolát, mire figyelsz, mik azok a szempontok, aminek szerinted is meg kell felelni egy jó babysitternek? Fontos, hogy türelmes legyen, nyitott és jókedvű, határozottan lépjen fel, hogyha szükség van rá, például fegyelmezni is kell néha őket. Igen, ezt lehet? Vagy? Néha kell egy kicsit erényesebben fellépni, mert ugye most egy fitness központban dolgozok, és ugye ott hagyják az anyukák, mert ők egy kicsit sportolni szeretnének, és sok esetben ugye mennének az anyjuk után. Nehéz ez így, és ugye nekem meg vissza kell őket egy picit tartanom azt, hogy el kell érnem azt, hogy érdekelje őket, ahol vannak, és hogy velem vannak, és ez sikerül is, csak ez egy kicsit nehéz így. Amiket így első körben felsoroltál, azok olyan tulajdonságok, amivel vagy bír egy babysitter jelölt, vagy nem. Mi az, amit tanulni is lehet esetleg az iskolában? Tanulni is lehet. Hát akár Marian is válaszolhat, hogy mi az, amire jó ez az oklevél, mi az, amit szabadon lesz? Alapvetőleg természetesen az otthoni tanult mintát hozzuk. De azt, hogy megtanulja valaki, hogy mi az a daszkorszak, tehát mi tudatosítjuk azt, amit idáig csak láttunk, mondok egy példát,
körülbelül 7-8 hónapos a gyermek, amikor egy ilyen ontogenetikusan így fogalmazzuk, az idegrendszerben egy olyan hatalmasszerű robbanás, egy fejlődés történik, ami a hosszú távú memóriára hat. Tehát magyarul ott a gyermek egész egyszerűen elkezd félni az idegenektől. Mert hogy nem akarok nagyon belemenni szakmaiságba, mert megszaporodik a szinapszisok száma, és már emlékszik a gyermek. Tehát ezt egy laikus látja, hogy a gyerek valahogy elkezdett félni az idegenektől, míg egy babysitter például, vagy egy szakember, nevezzük őket szakembernek, azt hiszem joggal, pedig tudja, hogy már mondhatja az anyukának, igen, hogy igen, tehát egy kicsit tanácsadóként is mi felléphetünk, hogy nagyon jól fejlődik a gyermek idegrendszere, nagyon jó, hogy fél, mert ez azt jelenti, hogy a hosszú távú memória fejlődik. Csak egy ilyen pici kis nüansz kiemelve, ilyeneket lehet megtanítani, és ehhez hasonlókat, sok minden. Ez mindenképpen megnyugtató, hogyha biztos kezekben tudhatjuk a gyerekünket, és ez az oklevél ezek szerint még ebben is segít. Igen, meg egyfajta ajánlólevél is, tehát nem egy idézően utcáról bejött idegent engedünk a gyermekünk mellé. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek. Mi is köszönjük a lehetőséget.